originális lecke az még nem került bemutatásra, hogy hogy kell faragni. Ennek a leckének a kifaragásához egy darab alapkés kell. Ajánlom a gyorsacélt, mert az csak 1 mm vastag, viszont roppant kemény, alig kell élezni. A faragást azt jobbról balra és alulról felfele kezdjük el, és úgy faragunk, ezért a róvásírás is ezért van jobbról balra. Olvassuk. 45 fokba tartjuk a kést, és ennél a sziromnál közepéig mélyül a kés, utána meg kiemelem a kést, nem egyforma mélyen megy a kés hegye a fába. Ha itt kezdeném, és nem itt, akkor ez most át tudna szakadni, mert ott meg van könnyítve már az előző faragás kapcsán. Kissé megemelem a kést, itt meg kiemelem a hegyét. Az alja az legyen tiszta, ne maradjon benne forgács. És akkor egy tulipán itt kész is. Következő, ez a csipkefaragás, ferdevágás annyival fűszerezve, hogy ez nem egyenes vonalak mentén történik, hanem enyhén íves. Ez itt homorú íves, és a két másik oldal az domború. Ha jól dolgoztam, akkor a forgács a végén kiesik. Kiszedtem ezt a két háromszöget, ezekre a kis háromszögeket két egyenes, és egy domborúan íves oldal határolja. Most a következő lépés, ugye annál az oldalnál kezdem a faragást, ahol már ki van faragva. És itt a végén. Hallatszik az egészséges rost átszakadás. Ez egy határozott, rövid, belenyomom a hegyét mozdulat, nem húzom, nem nyírom. Óvatosan. Azért ajánlom ezt a kést, mert ez 1 mm vastag anyagból készült, köszörülés után olyan 8/10 maradt, és ez kisebb valószínűséggel fogja ellassítani a fát. És ugye akkor itt értelemszerűen már kifaragott résznél nyomom be. És még maradt itt nekünk egy rombusz, ami a faragásban a termékenység szimbóluma. Lehetőleg kézzel ne birizgáljuk, mert a fagyú zsírmirigyekből a hársfa magába szívja a kitermelt izzadságot, fagyút, és fekete szürkeleszcsúnya lesz. Ez egy nagyon apró minta, jó szemű és biztos kezű. A többi leckét, aki már végig faragta, azoknak ajánlom. Itt nagyon vékony vonalak mentén történik a
Faragás, alig-alig. Itt nagyon kell vigyázni, hogy mennyire mélyen nyomom be. Alig látható piciny forgács kerül kifaragásra. Itt is a szilvamag közepéig belemélyed a kés, utána meg kiemelem a hegyét. Most mondtam, hogy ne súroljuk, ne radírozzuk, és én is elkövetem ezt a hibát. Igen. Ezt is kiszedem. Ide tényleg jó szem és biztos kéz kell, sebészorvosok előnyben. És akkor maradt ez a sok kis csillag, itt elég egy 4 ágú csillagot kifaragni, bár én 8 ágúra rajzoltam, mert ez már tényleg egy enyhe szadizmus, ilyet elvárni egy tanulótól. És gyakorlatilag a többi az ismétlése ugyanezeknek a mozdulatoknak. Na, ezek itt nagyon díszes esek. Itt megint jól felemelem a kést, mivel kanyarodnia kell, és ha nem emelem fel, akkor a fa szál iránya, a növés iránya hajlamos arra, hogy a vonaltól félrevezesse, tehát hogy a fa szál irányát kövesse, ne a felrajzolt vonalat. Óvatosan, és közben tudom mozgatni a falapot, ami segít a kanyarbevételnél, a görbület követésénél. És ilyen szépen kijön a forgács, és akkor ugye követve azt a szabályt, hogy mindig a már kifaragott oldal felül folytatom a faragást, és vele szembe is ugyanezt megcsinálom. Ezek itt mind a ferdevágás, az eddig alkalmazott ferdevágásra épülő motívumok, mozzanatok. Hát ezek ismét tulipánok, annyi, hogy a szírmatit duplán ketté osztva faragjuk ki. Negatív és pozitív ívek mentén. Mozgatjuk a kést.
Én most nem fektettem hangsúlyt arra, hogy a vonalakat lefaragjam, de ha arra is odafigyelünk, akkor a végén alig kell csiszolni, ugyanis a csiszolás a szép éleket hajlamos eltüntetni. Itt most ez következik, tehát nehogy kihagyjuk. Itt most odafigyelek, hogy a vonalat is lefaragja. És akkor még ennyi maradt. És ez az oldal kész is van. Ez a lecke tudatosan úgy készült, hogy itt most már ismerjük meg a vésőt is, mint faragóeszköz. Lényegesen gyorsabban, precízebben lehet, mint késsel, de akinek idegen a véső használata, késsel is ki lehet ezeket faragni teljes terjedelmében. Apró egyenletes ütésekkel tudok szép évet faragni. A kezdetektől mélyülök, utána egyenletes mélységbe megyek, és a végén kiemelem. Tehát ez akkor szép, ha párhuzamos a ezeket is. Ezt úgy hívják, hogy kontúrozás. Ezt minden faragásnál használják, tehát ezt megtanulni elkerülhetetlen. Ide egy 30 fokos vagy egy 45 fokos vésőt használunk, én ezt ajánlom. Legyen jól megélezve. Ezt innen lefaragom, mert túlba van. Itt fontos, hogy kövessen a kört. Akkor vagyok jó, ha elfaragom a vonalnak felét. Nagyon pici bunkóval, nagyon piciket ütök, mert nem megyek mélyen. Fontos az, hogy szép legyen a vonal, egyenletes legyen, görbüljön, íves legyen. Ez pedig a szilvamagozás. Ezt nagyobba is használjuk, de ha ilyen kis méretbe ki tudom faragni, nagyobba sokkal könnyebb. Ez a védőfa útban van. Itt a fa száliránya nagyon fontos, ezért szoktuk ezt két irányból. Persze ezt is lehet késsel, de hát azt már meg se kell mutatnom, mert azt már szerintem mindenki tudja. Ne ijedjetek majd meg, ez egy kicsit bonyolultabb, mint a késsel.
De ha ezt megszoktuk, akkor nagyon felgyorsul a faragási sebesség, és piacképesebbek leszünk. Nagyon jól vág a véső, akkor itt egy mozdulattal ki lehet szedni, nem kell szembefordulni. És alá is van élezve ez. Először a felső farostokat vágja át. Ennyi. És akkor ezeket itt már csipkefaragással szedjük ki. És ezeket ugyanúgy, itt gyakorlatilag súlytalan, hogy kezdem, mert mind körbe van ütve. És ezzel a 19-20-as lecke kész is van. Ha ügyesen dolgoztok, akkor ez lesz a végeredmény. A faragás margójára az egyik nagyon fontos, hogy faragókés választásnál, különösen gyerekek és nőknél is ilyen aprólékos rajzok faragásához mindenképpen az 1 mm-es acélból készített, ami azt jelenti, hogy 0,8-ra le van már élezve, gyors acélkést használjuk, mert képzeljük el, ha ez egy vastag 2 vagy annál vastagabb milliméter anyagból van, akkor jobban feszíti, jobban repeszti az anyagot. Nagyon jó, hogy a videókon ezt meg lehet tanulni, lehet gyakorolni. Azért ajánlott, hogy az első 2-3 alkalommal felügyelet mellett, esetleg itt nálunk a faragás oktatáson ismerkedjetek meg, mert mindenkire személyre szabottan tudjuk elmondani, hogy lassabban, gyorsabban, így tartsa, mindenkinek a személyes készsége szerint tudjuk kijavítani, hogy rossz rutint ne szerezzen. Ebben az évben is meghirdetjük a házi faragóversenyt, fafaragóversenyt a régi feltételekkel, tehát 3 tárgyal kell nevezni, az a 3 tárgy itt marad, és azokat elvisszük iskolákba, vándorkiállítás keretein belül bemutatjuk a többi tanulóknak. A csomafalvi fafaragó táborra a Fafaragás Info oldalon felelhető elérhetőségeimen lehet jelentkezni, akár telefonon, akár e-mailbe, és 14 napos lesz, amiből van, aki csak 1 hetet vesz részt, van, aki csak 10 napot, mindenki a rendelkezésre álló szabadság szerint. 5000 forintba kerül per nap, ebbe benne van a szállás, benne van 1 kiadós ebéd, 3 fogásos általában, és benne van az oktatás is.